Szóval. De most veszed? Aha. Úristen. Így most pont jó magasságban vagy, Dóri. Meg itt ide kapuszni, a szárnyazókat. Nem figyuzok. Mansi! Ott a fán! Meg Dávid. Aha. De ne videózzam. Dehogy nem. Ez a Dóri bujkál című videó. Micsoda? Dóri bujkál és menekül. És ennyi. Hát nálam nem ez lesz a címe. De nálam igen. Nem volt ez a piros, csak ugye mivel a tork Senki semmit A vállal is, ne nyomasd a fülembe, én paramot hallgatom. Jó, abban. két csapat irodalom órán, és akkor ott neki annyira segített összeszedni neki a kockáit, hogy kettőt elcsort. Elszólta. Ne, egyszerre kettőt. Akkor eltávolba kellett, és inkább ehhez a buzihoz ülök közelebb. Kedves meleg Dániel. Aha. Fázok! Csapatkép. Bazd meg, ezt most Várjál. megkaptam. Ilyen Na. Öltözködök. kettes. Ülj már le! Mi van? Kettes csoport. Megint. Most egy Elmondjuk az eseményeket. Timiella. Timi rájön Dani kezébe. Bevisz kezébe. Kezére. Aha. De mit csinálsz? Én kényelembe jeszkedtem. Igen. Szóval mit akartál, Dani? Jó van, ez már nem aktuális. Ezt csináltad. Én nem csináltam. De. Én nem csináltam. De. Így volt a kezem. Biztos. Nem meg a pofámból légy szíves. Jaj, nem vagyok tényleg. Omá. Hát ezt kell csinálni Istenének. De szép vagyok. Jó tudni. Jó, az most kibaszott körbe az ujjam, de mit csinálja? Mosoltak. Ja. Majd így van, és akkor meg arra rájövök egy kalapást, és akkor hoppá, vagyis... Ment. Addig. Nem erre ki. Fáj! Ez van, ha jó hülyet akarsz, akkor fájdalom is kell. Opszi, nem is ezt akarom. Nem megyünk el a sulik felé? Oda. Hát menj. Elé. De mindig azt hiszem. Hát ha ott a Dóri